És én az egész trading karrierem során nem láttam ennyire fantasztikus applikációt. Az új applikációnak annyira tiszta a dizájnja, tehát sokkal jobban tudjuk a rizikónkat kezelni ezáltal. Ez teljesen megváltoztatja a játékot, hogy százalékosan tudod eldönteni, hogy mennyit rizikózol. Számomra is, és az egész közösségnek is ez egy óriási hír. Fantasztikus köszönet az egész Akashx tech csapatnak, mert a rekordidő alatt raktátok ezt össze számunkra. Nem láttam még soha, hogy ilyen komplex appot ilyen gyorsan összerakjanak. That you understand that this call is going to be delivering some very powerful info that you guys need to really Fontos, hogy tudjátok, hogy ezen a call-on lesznek nagyon erőteljes információk. Most már 1500 ember van itt ezen a webináron. Absolute greatness inside our community, okay? This is the smallest our community will ever be. Azt hiszem, hogy ez a legkisebb webinár, amit ezek után csinálni fogunk. Minden egyes embernek köszönöm, hogy itt vagytok, és kérem, hogy promotáljátok ezeket a webinárokat exponenciálisan. Tegyétek a telefonotokat, ne zavarjanak üzemmódra, hogy tudjatok koncentrálni. Mert azok az információk, amikor a következő előadóktól jönnek, azok teljesen el fognak titeket varázsolni. Egy évvel ezelőtt nagyon I met this person and really like right away when I met him, I realized like he was different. Just someone who Én has nagyon nehéz szituációban voltam ebben az iparágban, és amikor egy éve találkoztam ezzel az úriemberrel, akkor rájöttem, hogy teljesen más típus. Pontosan tudja, hogy mire van szükség az embereknek ahhoz, hogy építeni tudják az üzletüket ebben az iparágban. Where we could have a member join and in their first 24 hours see results. That's never és soha nem láttunk még olyat, hogy valaki csatlakozik, és az első 24 órájában már látja az eredményeket. Mindig megtalálja a módot, hogy hogyan oldjon meg dolgokat, hogyan javítson dolgokat. Én annyira büszke vagyok, és örülök, hogy én mutathatom be a cégnek a vezérigazgatóját, in our community, Robert Hollis, és minden edukátort és vezetőt ebben a közösségben. És mindannyian csak azért tudunk egyáltalán jók lenni, mert van ez az ember itt áll mögöttünk, a lehető legjobb vezérigazgató, és ő a titkos összetevő, ami miatt az Akashx ilyen erővel tud növekedni. Szeretném, hogy felrobbantsátok a chatmezőt, mert szeretném bemutatni nektek az Akashx és a Madely Joyce-nak a vezérigazgatóját, az alapítóját, Josh Swagel. Köszönöm szépen mindent neked előre is. Itt vagyok, hallottok engem? Awesome. Well, first off, I just want to hand it back to Ali. Let's give Ali. Szeretném gratulálni Alinak, ahogy megnyitotta ezt a kólt. Én nagyon lelkes vagyok, hogy itt lehetek. Ez az első ilyen nagy Zoom, amit csinálunk az Akashxnek, és úgy gondolom, hogy ez nagyon jó időzítés. Az Akashx abszolút tűzben van. Elmúlt 5 hónapban fantasztikus és gyors növekedést ért el. Nem csak a legjobban értékesített brandje az egész Madely Joyce-nak, de én hiszek benne, hogy ez lesz az erő, ami az embereket bevonza. Nem csak a network marketing és a direct sales iparágban, de a teljes trade iparágban, amit egy másodperc ezelőtt Ali mondott, én nem gondolom, hogy bármi lehetetlen ezekkel a fantasztikus vezetőkkel, akik itt vannak ezen a Zoom-on.
és nem well. lenne viszont semmi lehetséges anélkül a fantasztikus oktatói csapat nélkül, ami itt van nálunk az Akashxban. Egy pár tűz emoji dobjatok a chatbe, hogyha szeretitek az edukátorokat, az oktatókat. Én úgy gondolom, hogy az Akashx nem lehetne ott, ahol van jelenleg ezek nélkül, az emberek nélkül. We're in a place now where we're also attracting a lot of new educators Olyan állapotban vagyunk, hogy bevonzzuk az új oktatókat is, mert valami olyasmit hoztunk létre, ami nagyon egyszerű, olyan terméket hoztunk létre, ami az emberek számára eredményt hoz, és óriási értéket tudunk adni ezzel. Az egyik következő dolog, amit jelenleg látok, because it's a digital product, hogy mivel az Akashx digitális termék, ezért nagyon sok országban gyorsan megjelenik. Tehát a nemzetközi növekedésünknek ez az egyik legfontosabb alapja. Csak az elmúlt hónapban, hogyha megnézzük az új piacoknak a növekedését, az Akashxen keresztül, az nagyon-nagyon lelkesítő. Az Egyesült Államok még mindig az első, de Lengyelország megjelent a semmiből, ő lett a második legnagyobb piac a múlt hónapban. Ez óriási gratuláció. Az Egyesült Királyság volt a harmadik ország, nekik is gratulálunk. Magyarország mindig is az egyik legjobb piacunk volt a termékek kategóriában, és az Akashxben is most a top 4. ország. Csináltunk egy rendezvényt a Budapesten, köszönöm a vezetőknek, akik ott vannak. Kanada az 5., a Nigéria Afrikából a 6., utána Belgium a 7., Csehország a 8., Szlovákia a 9., és Franciaország a 10. Ez a top 10 ország az elmúlt hónapban az Akashx életében. Most már több mint 60 országban ott van az Akashx. Az elmúlt hónapban 60 országból volt aktív vásárlónk, vagy affiliate az Akashxban. Elkezdtük összeszedni a hálózatunkat, elkezdtük összeszedni az edukátorokat, és egyszerűen látjuk, hogy fölrobban ez a brand a világ minden részén, és nagyon sok helyen lelkesek az Akashx irányában. Ez egyszerűen fantasztikus számunkra, hogy ezt nézzük, hogy lehetünk. Ami még fontos, hogy ezek mellett az országok mellett az elmúlt hónapban sok új szintminősítés is történt. Nem csak új országokba viszel minket az Akashx, hanem új sikertörténetek is történnek. A 18 értékel az 5K szintet, 19-en értékel a 10K szintet, ami $10,000 forgalmat jelent, és 8-an voltak, akik 25K szintet értek el, és 4-en voltak, akik elérték az 50K-t, és 2-en voltak, akik elérték a 100K-s szintet. Ez több millió dolláros értékesítést jelenti az Akashx brand számára. Ezek a szintelérések azt jelentik, hogy így néz ki egy momentum az Akashx számára. Még éppen, hogy csak a felületet karcolgatjuk, még nem merültünk mélyére. Lesz egy pár jó jelentésünk ebben a callban. Az elmúlt 5 hónapban, hogy megnézzük, hogy hol voltunk 5 hónappal ezelőtt, és hogy mi történt az elmúlt hónapban, megnézzük a momentumot, és ez alapján mutatjuk előre, hogy mi történik.
we will have április, 100,000 members in Akashx by áprilisban April ezek alapján 2025 akár because the brand 100 000 just tagja is lehet 10x in az sales Akashxnak, over the last mert 5 months. az And I actually elmúlt 5 believe hónapban that 10-szeres it's possible növekedett az to Akashxnak, hogyha accelerate that ugyanezt faster megcsináljuk, than akkor az, April. And ahogy I'm ez going to talk a gyorsabban little bit about that robban, as akkor well. áprilisra el tudjuk érni a Like 100 Ali 000 said at the tagságot. Dubai convention, which Dubajban a convention, Dubai was one of the best. a Dubaj az First egyik, off, this is the first time I've ever gone to Dubai, and this ez was volt az like the első best alkalom trip számomra, hogy that I'd ever Dubajba been on. mentem. Sosem At voltam this még trip, Dubajban. we got to do the Dubai City tour. We did a Megcsináltuk safari a event. We városnézést, had such an amazing a time with our sivatagi leaders. kalandot. And this was a trip where there were like hundreds of leaders that flew from Ott all over the olyan world, from fantasztikus Africa, volt, hogy, from ahogy Europe, több mint from 100 the United vezető a States. világ We all különböző came together to részeiről celebrate. összejöttünk, hogy ünnepeljünk, volt képzés, volt termékbejelentés, és az egyik legjobb része számomra a rendezvénynek az, hogy bemutattuk az új applikációt, mi teszteljük ezt az IT csapatunkkal 4 héten keresztül. A legtöbb visszajelzés az volt, hogy nagyon örülnek az emberek, hogy jobban tudják kontrollálni a rizikójukat. Tehát azzal, hogy a vállalt rizikónak a százalékát is be lehet állítani, sokkal jobb lett a felhasználói élmény, a design, a felhasználói interfész, és nagyon jó funkciók vannak benne. A stratégiák, a community chat benne, ami teljesen elveszi a Telegramtól a chatet, benne lesz a saját applikációnkban. I think the trade alerts are also Szerintem improved. a trade alertek is jobban néznek ki, mert eddig csak egy trade alertet tudtál nézni, egy képernyőt, de most sokkal összefogottabb, és így át tudod görgetni, és át tudod nézni a többi trade alertet is. Nagyon sok pozitívum van ebben az appban. Volt egy pár probléma a rizikóbeállítással. Most a Tap to Trade az teszt üzemmódban van, és nem sokára vissza fogjuk kapcsolni a Tap to Trade-et, és a feedback alapján ugye most még csináljuk a javításokat. Trade Lockeren is volt egy pár update. Ez néhány embernél azt okozta, hogy nem tudott a trade-ekre rákattintani. Olyat is volt, hogy volt egy pár trade, ami nem ment át, de ezeket a problémákat is megoldottak, és nagyon örülünk, hogy ilyen gyorsan reagáltak a fejlesztők. Most már a sessionoknak a felvételeit is meg tudod nézni az appban, amit eddig nem tudtál. Föl tudod, frissíteni tudod már az appodat, és akkor, hogyha ezt megteszed a telefonodon, akkor már az új funkciókat is fogod látni. Számomra ez egy nagyon gördülékeny élmény volt. Tudom, hogy van pár más cég, akiknek vannak appjuk, ők még azzal is szenvednek, hogy élő legyen az app. Számomra pedig ez egy nagyon jó élmény, ami történt. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ilyen tech csapatunk van. Copy Akashx and copy. Van egy cég például, aki ezt meséltem Dubájban, akinek nincsen egyetlen kreativitása, úgy, ahogy le akarják másolni az Akashx-et és a Trade-et. Drukkolok nekik. Why is Akashx growing? Miért nő ennyire az Akashx? Ali, can you still see me and hear me? Ali, hallasz még engem? Restart your camera, turn it off, and then turn it back on. Can't see you. We can hear you good though. Can someone remove Henry Nader from the group, please? Can you see me now? Yep, you're good to go. Okay, awesome.
All right, so why is Akashx growing? Why are we having the type of Miért growth that we're növekszik having ennyire az in Akashx? Akashx right now? I want to break that down real quick because I feel like it's really important to Én understand szeretném, hogy ezt megértsétek, like ezzel what are the erről pillars? What are the beszélni. things that Mik are azok making a Akashx so pillérek, unique amin to create áll this az kind of Akashx? exponential and explosive growth? És And miért, I want to break miért it ilyen down into a robbanás couple things. növekedés? One, I feel like is price. So Először if is you az look ára. at like where the trading Hogyha industry is right megnézed a now, some of the trading different trading iparágat, offers out there, what és I've megnézed, hogy milyen seen ajánlatok is vannak, they're én úgy priced a gondolom, lot hogy ez higher than we are in sokkal Akashx. drágábbak, A lot mint of az them Akashx have their ára. product offering separated into a bunch of different add-ons. So for instance, their base Például price nagyon sok could be like helyen a $199 a month, termékek, but vagy then to a get szolgáltatások scanners, you have to külön add on an vannak. extra Hogyha $25 a például month. Or to get szkennereket a akarsz, different akkor part of adjál their hozzá még academy, you mondjuk have to add $5. on, Hogyha you know, an akadémiát extra akarsz, $30 a akkor az month. Or if you extra have certain $3. Hogyha trading features, you akarsz have to have all már these different add-ons. funkciót, akkor And so by the még time you több get the full dollárt kell offer, some of them ráfizetned. are $279, $299, and it starts to get really expensive for És people. hogyha And then the elkezdődik next part of akár that is like, well, who aren't getting 175-től results? 200 dolgot, They're not hogyha going to want to stay on an hozzáadjuk ezeket a expensive dolgokat, product. akkor And nagyon so with drága lesz. Akashx being at Az 149, Akashx-tel, it's not too ugye expensive, it's not 149 too cheap, the dollárba kerül, price is right, nem and túl because so many olcsó, people nem are túl getting drága, results, the és ugye az retention is embereknek van incredible in the eredménye, brand. So that's the first thing akkor is price. Second thing is we've made it a második easy dolog, to get a hogy free membership here, hogy nagyon whereas other könnyűvé tettük brands azt, have. hogy For example, ingyenes legyen a we have a tagság. free and free program. So here Például, at ha Akashx, a hármat you hozol, can akkor join for ingyenes számodra $149 and tell a 3 people programunk. about this. If those Hogyha 3 3 people embernek join beszélsz, starting from hogyha az a next 3 month, ember csatlakozik, your akkor a membership is következő free. hónapban And ingyenes a a lot of other tagság. brands out there Nagyon only sok have brand, a free program for customers. They don't meg csak offer it mondjuk for affiliates. fogyasztóknak van, There's restrictions. vagy There's all these different things ingyenes out there. programja, And vagy for us, we wanted to make it korlátozások a fair vannak. playing field. And so Én what's egy cool about teljesen this is fair not only can somebody játéktérnek get started in akarjuk ezt Akashx for megoldani, 149, but they tell ezért, 3 people about it, hogyha whether you're an affiliate or a 149-el customer elindul of valaki, Akashx, 3 embernek then szól, you're able to teljesen get your mindegy, hogy membership for free. fogyasztó, vagy And vásárló, if you vagy look at affiliate, de if hogyha you a look at 3 the ember value regisztrál, of akkor ingyenes 149 a of what you're következő getting in hónap. Akashx, all of these amazing educators Hogyha in different megnézed inkább languages teaching different 149-ért, assets, különböző trading nyelveken books ezeket a coming right to your fantasztikus mobile app, tap to oktatókat, trade, a scanners, the trédelerteket, a resources, the tap-to-trade-et, a tools. szkennert, It's a an unbeatable offer out forrásokat, there in ez the industry. igazából ez So egy between verhetetlen the price and ajánlat. the 3 and free, I believe those are the Az two ár very és a Free and Free, important az reasons ingyenes why program Akashx is growing the között way that it is. The third thing ez a is két legfontosabb dolog, simplicity, amire ennyire right? nőünk. A Simplicity is harmadik dolog az really az important in this egyszerűség. Az industry because egyszerűség like when I nagyon first took a look at fontos trading, ebben az trading is like the iparágban, most complicated. It was like mert a a different trading az egyik language. It was like the Chinese legkomplikáltabb having to dolog. figure out charts and Még ki kell, indicators and all of the rá kell jönni, hogyan terminology. működni a And our csártok, educators technológiák, plus the mobile app és a has mobil literally made this applikáció so az simple oktatókkal where együtt annyira people with egyszerűvé teszi, zero trading hogy az experience emberek, are akiknek winning nulla at Akashx. And it's not just one person, trade it's not just a tapasztalata small van, group of azok is meg people, tudják it's csinálni. Ez not nem just csak some egy-egy people over ember, ez nem here, csak egy it's not kis a paid csoport, actor over there, nem it's egy across the fizetett whole színész, brand. hanem az Everybody's egész saying the same thing. Like, brandben I just rengeteg got ilyen ember started, van, I akinek connected my account, I ilyen jumped on live tapasztalata van, session, hogy I csak took a most trade and kezdtem I'm el, csak getting most results. kapcsoltam They őket can't össze, és believe már like eredményem how van. good El the sem product hiszem, is. And so the hogy mennyire simplicity is erőteljes ez another a thing that's termék. really driving and growing the brand. Another thing that's really, I believe, Még egy dolog, a ami unique nagyon force fontos, within Akashx are the trading challenges, the promotions that az we've been a running. trading And I challenge-ek, want to talk a little kihívások, bit a about that. So promóciók. Erről is 5 months szeretnék egy ago, kicsit beszélni. we 5 made hónappal a decision to ezelőtt team up with úgy a döntöttük, firm hogy and give away a free trading challenge. And the fogunk egy whole idea behind programmal, this was és az egész we ötlet wanted to be emögött able to az, give hogy people the ability to start szeretnénk trading megadni az and not embereknek a have to risk lehetőséget their own egyáltalán, capital. hogy Because a lot of times you hear elkezdjenek all these trédelni horror anélkül, stories hogy a in the saját industry. tőkéjüket Like I was talking to somebody rizikóznak. yesterday that just got into Ja, like one tegnap of those beszéltem daily valakivel, ROI scam deals and lost all of their money. You hear hogy all the time people az összes investing pénzét hundreds of scamek thousands of dollars betette, into all mert these jól programs, hangzottak a never megtérülések, és making money, elvesztette az összes companies running pénzét. off with people's money. And so Az emberek we wanted to put elrohannak something az together emberek where people could pénzével. trade in a demo environment, and if they're successful, they have access to capital that they can És trade hogyha with elkezdenek and egy not demo have to risk környezetben all of their own trédelni, capital. And so és 5 months utána ago, we élő did the lesz first az account, promotion. It was akkor great. nagyon sok People helyen a loved it. We saját did it again, we did it again, we tőkéjüket did it kell again.
dolgozniuk. basically, you know,
5 months later to now, November 4th, did it work for Akashx? Absolutely. I mean, Ez, hogy 5 like we've been hónappal talking később about, like last működik month ez was a ez record-breaking a month. The kollaboráció az brand had Akashxnek? Abszolút. 1,000% growth in De 5 months. It 1000%-os had a növekedés 10x in történt sales. 5 So hónappal ezelőtt, és obviously tízszereztük a the TradeX forgalmunkat. challenges have been working Ezek incredible, a but it TradeX also makes challenge-ek Akashx so nagyon-nagyon jól easy and so működnek. unique to share with Annyira people. Like különleges you get into az Akashx, 149, you get a 10K trading challenge. gyere There's 23 be people. 149-szel, Akashx is free. kapsz egy Like it is one of the most $10,000 incredible trading offers I've challenge-öt. seen Ez a in the trading industry. legmenőbb So ajánlat, why would amit valaha Akashx, láttam. like why would we do this type of Miért, promotion as a miért csináljuk az brand? ilyen Couple reasons. promóciókat? One, it drives sales for Azért, Akashx. mert Two, it creates more ez value on top of the jó value forgalmat that we've generál, already egy jó created with the értéket adunk az 149 Akashxen offer and the other kívül, packages. And again, it makes Akashx an unbeatable offer. és Now, why would ez az Akashxot egy TradeX do this verhetetlen as a ajánlattá promotion? teszi, Like, why did they hogyha agree használjuk ezeket a 5 months ago to promóciókat. continue to do this? Couple things. One, it drives leads and it drives traffic into Elég sok TradeX. forgalmat TradeX as well, csinál because what a happens is people get a TradeX-nek. 10K challenge, they win, then they buy De a a TradeX-nek is 50K megéri, challenge or a TradeX 100K Mastery-nek or a is, 200K challenge, and so mert that's lehet, hogy why valaki kap egy they've 10 decided challenge-et, de utána to do miután these. működik, And akkor you know, vásárol the magának more egy 100 success vagy that akár we egy have, the more 200 success that they kás have. And challenge-et. so I wanted to share Tehát some ez egy stats win-win that I got szituáció, from mindenkinek TradeX with you megéri ez. guys, because it blew me away at how many people are winning in Én Akashx. teljesen So eldobtam az agyamat since attól, hogy starting ezáltal this hány ember promotional kezdett el campaign over the győzni, last 5 months, over sikert elérni az elmúlt 5 13,000 people hónapban. took a trading challenge in De, TradeX 30 Masters. 000 ember 13,000 kapott people over the trade last 5 challenge-et, months. vagy This 13 000 last ember month kapott trade alone, challenge-et. Csak of múlt that hónapban, 13,000, abból a 13 000-ből 4,854 people took the challenge just in October. So a good chunk 4315 of ember that 13,000 was last month in October. And volt of those októberben. 4,854, 719 people in Akashx passed phase one. And I just want to Ebből let's throw some fire under these 719 chat ember because már az from első talking to fázison, az leaders, első talking to etapon different túl customers, van. like it has just been overwhelming and incredible looking at Egyszerűen all of the fantasztikus certificates on volt, social hogy media, néztük people ezeket a social passing médián, phase ezeket one. az And okleveleket, hogy in addition, hányan átlépték 326 az első people passed fázist. phase two and got És több mint funded, 300 which is ember just már incredible. Like I hear a második people all etapon the is time túl talking van, about és how hard it is to get, megkapták az élő 10% accountot. profit and 5% profit to 5% pass profitot, trades. I hear that all the 10% time, how difficult it profitot is. csináltak. And to be honest, our educators have made it seem easy. They've made it seem doable. Igazából elég They've made bonyolult, it de az seem oktatóik realistic for a úgy lot of people, which is just incredible. megoldották azt, hogy nagyon And egyszerű the total payouts in TradeX Mastery to a TradeX Akashx members Mastery-nél last month az elmúlt hónapban a exceeded kifizetés $200,000 az több mint last month. $200,000 People volt, all over the amit world kifizettek getting a világ payouts. Some bármely people, tájára. $500, some people Volt, $1,000, akinek some $500, volt, akinek people $1000, $2,500, $5,000, van, all the akinek way up to $10,000. There's some, like 2500, when we were at the 5000, Dallas Futures event, a $10,000. lady who was in her 70s, never traded before, zero trading experience, Volt, hopping találkoztam on ezzel, live aki sessions, 70 taking éves, tap the trades, and és a made tartó trédekkel és az élő $10,000 in sessionökkel her $10,000 prop firm csinált. challenge. Just it blew A me prop away. firm Absolutely challenge-el. incredible. I've never Teljesen seen elájultam ettől. anything like this before. So Soha nem láttam with ehhez all that hasonlót said, korábban. the leaders here, and we've been talking with Vezetők, the leaders, they announced that the TradeX promotion was ending. And upon it ending on November 1st, we received a flurry of messages from leaders pretty much across the whole bejelentették a company, vezetők, hogy a basically TradeX asking, Mastery when are we gonna come challenge-ek back? le When fognak is it gonna járni come back? Is it októberben. ever gonna come back? November We need it 1-én for ömlöttek momentum and felénk a stride, kérések a growth. vezetőktől, hogy Just mert hogy like akkor a virtually every leader növekedést across the okoztak company was ezek a asking TradeX about challenge-ek, this to the hogy TradeX team, hozzuk asking vissza. it to support, again, asking when is Minden it gonna come TradeX back, teamhez the írtak, a promotion. supportnak And so írtak, mindenhonnan I érkeztek a have been working kérések. extensively with the partners over at TradeX. I've been talking to the Én admin folyamatosan team, dolgozunk a partnerünkkel a basically just saying like, TradeX-szel, look, what can we do to have this back, and just really és kind of kérdeztem, hogy fighting mit for the lehetne leaders, tenni so to azért, hogy speak, ezt because visszakapjuk, I do believe it's a big driving force
Én nagyon hiszek benne, hogy ez hogy ez a sikernek egy I'm nagy excited to share on this hajtóereje. call a couple things. One, the leaders were right. It is ending as a promotion. It will not be a promotion Promócióként igazuk volt a anymore. vezetőknek, ez But I'm tényleg excited to share bezáródik, that de nagyon lelkes vagyok, hogy Akashx and megoszthatom TradeX are veletek, both doubling down. And I hogy, have gotten them to agree to make this a permanent part of hogy egy Akashx. folyamatos The 10K ajánlattá challenge, tegyük. the Tehát meg 100K tudtam győzni a challenge, the TradeX 200K csapatot, challenge on all of the hogy challenges meg are going to be a permanent tudjuk, part of hogy egy Akashx, and folyamatos it'll run continuously because we ajánlatként, don't want to keep nem like taking promócióként, it hanem away, folyamatos adding it, taking ajánlatként it away, legyen adding benne. it. We want this to be a part of the offer because it's so unique. Mi azt szeretnénk, And hogy ne elvegyük, visszaadjuk, again, elvegyük, it's such visszaadjuk, an hanem amazing folyamatos része legyen az driver to ajánlatnak. the Akashx brand. So that's one of the big announcements. Ez az a nagy bejelentés, Now, amire I want to terveztem. preface this by saying that I don't control like what happens with TradeX is a completely separate deal. So at any A time TradeX ez egy they could teljesen decide to tőlünk take it független away. But deal, if their sales are growing, de hogyha az like it ő has been, értékesítésük if nő, TradeX sales are growing, then we can continue to run this akkor in Akashx with no folyamatosan ending. fogunk And tudni so ezt a I'm very kooperációt excited about that. I'm működtetni. very grateful because Nagyon I lelkes believe it's vagyok going to help és so many nagyon people hálás in the vagyok. trading game. Just a quick important reminder Ez is nagyon fontos if you get emlékeztető. a trading challenge, please make sure that you go to prop.tradexmastery.com/sign up. We've put this in our emails, we've put this in our group chats, but a Fontos, lot of hogy people don't register or complete their registration, and then they're kind of stuck in this, like they haven't gotten their challenge credential. So as leaders, we have to figyeljetek really arra, make hogy sure a megadott the linkkel sets, regisztráljanak az because emberek, people blast the TradeX support, they blast the Akashx support, mert hogyha and más almost linkkel 100% of the time the regisztráltok, person has not akkor registered or completed their registration. So let's just make akkor sure that nagyon we do sokan that. nem And azt hiszik, hogy to nem help kapják TradeX meg a make Trade sure this number Challenge-et, gets stripped away from Akashx, if és you have bombázzák a people winning, supportot a getting TradeX-nél payouts, nálunk, making money és in közben Akashx, sokszor just kiderül, encourage hogy them a to support regisztráció TradeX maga and nem buy a történt challenge meg. or sell a challenge. Those two things. Buy a challenge or sell a challenge. They're our teammates here. We want them to win. We want to win. And again, Mind it's a a huge kettő driving force győzni for the voice of akarunk, the tehát Akashx brand. So just a quick recap, and then Ali, egy I'm going to gyors turn it back over to összefoglaló, you aztán utána to call out some aztán utána leaders. visszaadom Alinak. All of the 149 and Minden 229 enrollments going forward új will regisztráció receive a 10K trading challenge. egy The website will be 10K-s updated Trade today. Challenge-et fog kapni. Anybody that enrolls on a $14.99 annual pack will Bárki, aki receive a az 100K éves tagságot challenge. veszi, az egy Anybody 100 who enrolls on the challenge-et kap. 1999 Akashx Trade and Travel annual pack will receive the 200K challenge. Aki a Trade and Travel The éves refer 10 tagságot still in veszi place for meg, November az 12th. egy We get 10 $200,000 people, we get a challenge-et 100K kap. challenge. We also changed our rank up wheel in MDC. So now when you rank up and there's that wheel in the back office, those now have trading challenges on the wheel plus Hogyha brand például azt bucks. is megváltoztatjuk, hogy amikor egy új szintet érsz el, és akkor az a szerencsekerék megjelenik a webirodádba, akkor Trade Challenge-ek kapunk bele. Black Friday-kor is fogunk majd valami nagy dolgot csinálni. Tudjátok, hogy ez az ajánlat része. Most azonnal kezdjetek el ezzel promótálni óriási. If you don't take advantage of this now, Hogyha you're nem not going to használtuk have ezt as ki big of a most, lift. nem lesz akkora ereje a Black Friday-nak. You want to bring in as many people as you can. Annyi embert hozzatok be, amennyit csak akartok, amennyit csak tudtok, november 21-éig. November 22-én lesz az első Black Friday deal. Az 21-ig annyi embert hozzá be, amennyit csak lehet. So you want to have a massive amount of people come in. Utána Akashx és TradeX deal is lesz. Have an amazing Black Friday. Fantasztikus Black Friday lesz akkor. I believe this is the call where Akashx completely goes vertical. Én hiszek abban, amit Ali mondott, hogy ez az a Zoom, ami után az Akashx robban és függőleges lesz a trafikonja fölfelé. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Alinak visszaadom a szót, mert tudom, hogy más
a vezetők is back fognak with még you. Thank you információkat so much, osztani. Josh. I appreciate it, guys. Köszönjük, Everybody stay on Josh. this webinar because we're going to be hearing Nagyon some amazing hálásak vagyunk, hogy itt speakers. vagy Do not ezen a hop off soon, webináron. okay? Guys, give it up for Josh. Huge thank Mindenki, you. Give some big köszönjük thank yous to Josh Joshnak. because it was really hard, Ez nagyon nehéz have volt, that conversation with us to say, hey, the promos are gone, and amikor elmagyaráztuk az embereknek, hogy a promónak vége van, és ezért nagyon kértük, hogy valamit csináljanak TradeX-el, hogy ezt az ajánlatot számunkra tartani tudják. Getting payouts. These are all like important things that we need Ezek to nagyon fontos dolgok, amikor az emberek megkapják a challenge-et, átlépik az első, második etapot, és élő számlát kapnak. A 95%-a embereknek elbukik ebben az iparágban. Has passed phase 1, phase 2, or gotten to a És ha payout. megnézed, hogy hány százaléka a mi embereinknek átlépte az első fázist és a második fázist, és vannak olyanok, akik 20, 50, 80 százalékot csinálnak. Én nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy ezt a TradeX megtette értünk. Two challenges a week because I believe Számomra ez egy köszönet, hogy én challenge-eket is árulok. A TradeX Masternek 2 challenge-et hetente el akarok adni. There are some people who you're going to be hearing from today, right now, who are going to talk about why their Fogok olyan vezetőktől hallani, absolutely amazing. akik fantasztikusan teszik az Akashx-et. Szeretnék vezetni egy pár vezetőt, hogy hallgassátok meg a történetüket. Mindegyikőjük egy 3-4 percig fog beszélni. Első úriembert, akit szeretnék felhívni, én Dubajban hallottam először a történetét, hogy mind ment keresztül a nehézségein az életben. It just resonated with me, his story. So I want him Nagyon to come együtt up tudtam here. vele rezelkedni, nagyon együtt tudtam vele érezni. Hallgassátok meg, hogy egy pár percben az, hogy miért az Akashx, hogy az Akashx miért jelent számára sokkal nagyobb lehetőséget, mint amekkora eredményeket elért valaha életében. Yo, what's going on, brother? Can you hear me? Loud and Sziasztok, clear. hallotok engem? Awesome. What's going on, guys? Super excited to be on this call. Nagyon lelkes vagyok, hogy itt vagyok ezen a callon, és benne lehetek az Akashx mozgalomban. In network marketing, I've been in the industry for 10 years now. 10 éve vagyok az And, iparágban, it's network marketing I've iparágban. watched 2 companies now. I've been a part of 2 Én már companies. 2 This is my cégben third. voltam. And the 2 companies I was with, I watched them both grow from, about Mindegyiket $100 million mindegyiknek a to növekedését almost $1 billion láttam. in Millió revenue. dollár, And sok one millió thing that I dollárig. noticed in both of those companies was, Mind a két cégben egy dolgot észrevettem, and what's crazy is I've noticed vagy a jó termék, vagy jó vezetők hiányoztak. De az MVC-ben 10-szer jobb ez, mint bárhol máshol, ahol megnézhetnétek. Ez a cég milliárd dolláros forgalmakat fog generálni. Hogyha ezt fölfogod, a legjobb időben a legjobb helyen vagy. Masszív és azonnali cselekedeteket tennél, hogyha megértenéd, hogy mennyire jó időben vagy. Nem lehetnék jobban lelkes, hogy a termék, nem lehetek ennél lelkesebb, amire lelkes vagyok a termékét, de ami még jobb ennél, azok az eredmények, hogy milyen sok embernek van eredménye. A legtöbb, amit én network marketingből valaha kerestem, az $5000 volt. A pár $100 kerestem régen trédelésből. Mondjuk a csapatom. Soha nem ment a csapatomnak, hogy ennél több pénzt keressenek.
átjöttünk ide, és 90 nap alatt nem azért, hogy valaki, hogy hatást gyakoroljak, ez csak egy tény, hogy mi ez, ami lehetőség. De $32,000 jutalékot kerestem az első 90 napomban. I've cleared over $32,000 in commissions, and just last week I took a $7,000 withdrawal from trading. $7,000 utaltam ki a TradeX-től, és $9,000 ezen a héten. Tehát most már $15,000 fölött leszek a trade eredményben 2 hét alatt. Ez egyszerűen őrület számomra. Ez majdnem $50,000 összességében. Ez ami a legőrültebb dolog, hogy ez nem csak én, hanem ott van egy emberem, Gabe. Yes, you're good. Okay, cool. I've had my guy Gabe out here in Milwaukee. Gabe. He just got his $8,400 withdrawal today. He's got a $8,400 kijutalást kapott meg ma. Just came through. I got my guy Seth out here in Van egy Milwaukee. Seth nevű srác, aki $13,000 utalt ki. Másik srác $2,000 utalt ki. Van Omar, aki kosarazik Massachusettsban, most utalt ki $3,000 magának. In my organization, but who are also taking withdrawals, and I couldn't be more nem excited. csak olyanok vannak, akik már megkapták az élő accountot, hanem olyanok, akik már ki is utaltak maguknak pénzt. Én nagyon boldog vagyok amiatt, hogy mennyi győztes lett ezáltal a csapatokban. Fantasztikus volt, köszönöm szépen. Shows, what these guys are up to and what they're doing, and they're just tapping into a system that they didn't have access to Ők before. csak ráálltak a rendszerünkre. Fantasztikus történet volt ez. Ez annyira nagyszerű. Okay, so guys, next up we have another amazing individual. Fantasztikus személy, akinek nagyon őrült története van, hogy a kemény munka és a ráfordított energiák milyen eredményt hoznak. Ők sem találták meg azt a számításukat az előző cégben, nem kapták meg azt, amit vártak. Nagyon fontos azt tudni az Akashxről. I've talked to people in other companies and I'm like, dude, it's not like you're doing the daily activities that you should be doing to build a massive organization, but the reason why you're not is because your product isn't there. Right? So when you can come. Nagyon sok emberrel beszéltem már más cégeknél, és nem az a baj ott, hogy nem teszik meg azt, amit meg kell tenniük a napi szinten azért, hogy elérjék az eredményeket, hanem egyszerűen nem jó a termékük, nem jó a trading termékük. Ő nagyon keményen dolgozó úriember. Ő keményen dolgozik, éjjel-nappal, és biztosítja, hogy a csapata nyerjen. Köszönjük az új 50K affiliate-et. Nem is tudtam, hogy fogok most beszélni. Köszönöm, hogy itt lehetek. Itt ülök a csapattal, nem tudom, hogy meg tudom fordítani a kamerámat. Itt vannak a többiek, akik dolgoznak. And I just want to give a shout out to Josh and to Jenna for making this all megköszönni Joshnak és Jennának, amit létrehoztak. Mert másfél évet egy másik network marketing cégben töltöttük. Tehát ez fantasztikus, hogy egyszerűen működtetni tudod ezt. And everybody on my team was not having success on the charts. Én főmunkaidőben csináltam ezt, de az egész csapatomnak nem volt eredménye. Put in every bit of work that it takes to be successful at what it is that we do. And then we come here and it's like everybody erőfeszítést beletettünk, amit meg kell tenni, de nem működött.
Én nem garantálok semmilyen bevételt, de azt érezzük, hogy ez a legegyszerűbb dolog a világon, amit csak tenni lehet. Az egész iparágban, az egész világon bárkit hozni az Akashxhez. Mindenki, aki elindul, az kap tőkét, amivel el kezdeni kereskedni, hallottátok. A személyes bónuszokról ne is beszélve, hogyha például elad az ember egy éves csomagot, ez kb. Ez olyan, mint hogyha nitró lenne a kocsidban. Hogyha egy pici kis szándék is van benned, és vágy benned, hogy többet érjél el, mint ahol tartasz ma, akkor az Akashx lehetőség számodra. Ezzel megváltoztatod nem csak a saját, hanem a családodnak az életét is. Nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek. Fantasztikus emberek vannak. És nagyon lelkes, mit fog létrehozni a jövőben. Köszönjük szépen, ezt fantasztikusan elmondtad. Emberek azért sikeresek, mert a rendszer részévé válnak. Actually, we'll have him go now. All right, guys. So the next person I want to bring up. Következő ember, akit szeretnék bemutatni. When he came into this deal, I was very impressed with his energy, with like. Engem abszolút hatást gyakorolt rám az energiával, azzal, hogy prezentált. And just seeing how he runs for his team is és crazy. ahogy ő a csapatáért harcol, az egyszerűen fantasztikus. Literally was like for the last 2 years, like just really elmúlt 2 év az abszolút mutatta az ő hűségét ehhez a céghez és az iparághoz. Nagyon fontos ebben az iparágban. Nem jobbra-balra nézegetni meg dolgokat. Ő egy családos ember, az egyik a legjobb beszéleknek, és óriási energiája van. Minden egyes ember, aki közel van a tűzhez a csapatában, az győz. Kérlek, köszöntsétek nagy szeretettel a következő prezentálunk, Joey Wilson, 250 K-s vezető. És nagyon hálásak vagyunk, hogy az Akashxnél tűztették a zászlót. Őszintén szóval, ez egy álom, ami valósággá vált számomra. Azt mondja, hogy ha van tökéletes hely, akkor az itt van. And just show gratitude. Say thank you. Arra kérlek, hogy egyszerűen aki behozott téged ebbe az üzletbe, írjanak az embernek egy üzenetet, és legyél hálás. Back in 2013, all the way up until 2017, and there's a period in there. One thing. 2013-17 között. Lock in for 1,000 days. Put the blinders on. Tunnel vision for a season in your life. He said, I'd rather sprint. Csináltam, hogy 1000 napra vegyél fel szemellenzőt és fókuszálj a célodra. A következő 40-50 évben az életemnek a könyves voltba. Ami őrület volt akkor, hogy elértem a $100,000 havi fizetett. Keményen dolgoztunk, nagyot álmodtunk, minden egyes nap a helyes dolgokat tettük, és ez összeadódott, ez a dolog. Mindenkinek van lehetősége ezzel, hogy az álmaitokat valósággá tudjátok váltani. És egyszerűen dolgozol minden egyes nap, és egyszer csak úgy ébredsz fel, hogy nem igazán történt. The initial wave we brought in, Noah, AJ, Werner, Josh, Jay, Kessler, Andrew, and many, many more. I hate naming names. None of these guys were really winning in the industry. AJ was calling me. Ezek a srácok, akiket felsoroltam, nem nagyon voltak győztesek ebben az iparágban. In his apartment building,
packing up his kids' toys because he was getting evicted because he Az wasn't egyik gonna let go of srác his dream. He kept éppen pushing, and I said, pakolt bro, össze keep egy going, your time will come. dobozba a The time is cuccait a now, gyerekének a baby. Your time is játékait, freaking now. It eventually is gonna pay off. And when God's timing meets with your preparation, mert that's when the magic moment kilakoltatták a happens. lakásából, And és for mondta, me, hogy itt az idő, ide kell this isn't jönni. something that I did. This is something that everybody did together. Josh and Jenna and Mi- all the amazing leaders that are part of this company. Minden You fantasztikus guys vezető ezt basically csinálta, shot Josh és across a Jenna is. home run ball to hit this grand slam. So by the time I made the decision to come launch with this company, all I had to do was text all my guys, all the people that me and Matt Annyira fantasztikus dolgot hoztak létre, hogy a Josh és Jenna, hogy amikor megdöntöttem, vagy eldöntöttem, hogy ebbe a cégbe szeretnék jönni, akkor semmi más dolgom nem volt, csak egy pár FaceTime-ot és üzenetet küldenem a srácaimnak, hogy ide jövünk, ide jöttem. És azóta, amióta csatlakoztak hozzám, és velem jönnek, mindannyian sikeresek és bus headed to a yacht that's going to a private island. People are trading on this bus, making money. És ott voltunk például Dubájba egy buszon, egy privát jachttal mentünk egy privát szigetre, és az emberek közben trédeltek és pénzt kerestek. Akár a privát szigeten, akár a privát jachton, vagy a homokdűnéken. Az emberek trédeltek és profitot generáltak. And I'm like, this is straight out of a freaking movie. You can't make this mondom, up. hogy ez egy filmjelenet, ez nem valóság, ez egy filmjelenet, el se akartam hinni. Ezt mondom, ezt valóságban tényleg látom, vagy egy filmforgatáson vagyok. Döntsd el, hogy fókuszálsz, és később aratni fogsz tudni az életedben. Do your own overviews, whatever you got to do, show as many people as possible, every single one of your Mutasd meg family annyi members. embernek, amennyinek csak lehetséges. And just light yourself on fire and go take this thing to És the top. egyszerűen hozz tűzbe magad, és ezzel a lehetőséggel minden lehetséges. Köszönjük Joshnak és Jennának, hogy vezetik ezt az utat. És köszönöm, hogy számomra is még egyre könnyebbé tettétek ezt a feladatot. Wow, absolutely amazing, guys. Light it up in the chat box for Mr. Joey Wilson. Like I told you guys, energy. So super. Mondtam nektek, hogy óriási energiája lesz. Like these guys have come here and they've been able to create success for themselves bigger than ever before, and that's what's really exciting for me. You know, I had a conversation Erről with Joey. Beszéltem, hogy akik ide kapcsolódnak, azok sokkal nagyobb sikereket érnek el, mint valaha korábban az életükben. Csak értsd meg, hogy ez egy olyan hullám, ami téged is felemel az új önmagad felé. Senki nem csinálja azt, amit mi megcsinálunk most. And we're going to bring up an individual that I appreciate like crazy. You know, I met this person. Olyan úriembert szeretnék bemutatni, akit én nagyon-nagyon értékelek. Egy más cégben nagy csapatot építettünk föl közösen. In like a 3-week period, they put over 2,500, hungry individuals in this company, and I was blown away with what they were able to do. Elájultam tőle, hogy milyen eredményei voltak. Ő a legkeményebben dolgozó ember, akit valaha ismertem. Nem hagy érintés nélkül senkit. Ő nagyon-nagyon erőteljesen képviseli az embereit, a csapatát. Fantasztikus csapata van Kenyában, Afrikában és a világ több részén. Óriási vízióval rendelkezik. Hey, Akashx family, how you guys are doing? Család, hogy vagytok? Clifford, John Leal, and I lead. We are predominantly developing countries. Countries that have been ravaged fejlődő országból származunk. normally as a means to an end, and then they pull the rug from beneath our feet. But what makes Akashx different is Ami az Akashx-et különlegessé teszi, hogy óriási az elköteleződése Joshnak és Jennának. Mert arra figyelnek, hogy a termék az hogyan fogja megváltoztatni a vásárlónak az életét.
És hogyha beszélsz velük, akkor ők odafigyelnek rá. So that she can provide a better life for her family. Nagyon sokan, tehát egy másik országban dolgoznak például, mint egy takarító, hogy hazaküldjék a pénzt, hogy jobban tudják. You pay attention. When a med student who earns more than she would make when she actually graduates, you pay attention. When a young man who's lost his father, olyan eredmények vannak, amire odafigyelsz. Amikor egy egyetemista több pénzt keres már most, mint amikor le fog diplomázni orvosként. Hogy egy ekvádori babysitter egy kifizetésnél megkeresi a 6 hónapi fizetését. Odafigyelsz. 1K affiliate and you're on Zoom with him celebrating his 1K affiliate and he spins the wheel and guess what? He gets a 200K funded challenge. You pay attention. When network amikor például egy úriember megkereste a több havi fizetését, és 1K lesz, és amikor az 1K-t ünnepelte, megjelent a szerencsekerék a webirodájába, és egy $200,000 challenge accountot kap. Amikor ezeket a tapasztalatokat hallja az ember, akkor rájön, hogy itt az idő, hogy elmennek, mert minden egyes nap valaki sikeres, minden egyes nap valaki győztes lesz. Most egy olyan környezetben vagyunk, ami segít, ami lehetővé teszi a vásárlóknak, hogy megváltoztassák az életüket. Mi láttuk, hogy hogyan, hogy fejlődő országokban hogyan változtatja meg a családoknak az életét. A kenyai csapat az teljesen megőrültek, úgy építik az üzletet. Ők csak boldogok. Mindig ott vannak a chatben, támogatnak. Én nagyon szeretem, hogy az összes oktató segít, teljesen mindegy, hogy a csapatában van, vagy nem, segítenek, mindig ott vannak a chatben. Olyan környezetben vagyunk, amivel csak győzni lehet 100%-ig. Ali, vissza hozzád. Wow, that was amazing, guys. Give it up for Miss Lizanne. Hashtag pay attention. All right, guys. The freaking wow. Hashtag wow. Is that Maddie? Yeah, I had to say wow. That was crazy. Bro, that was absolutely insane, Lizanne. That was beautiful. Really appreciate you for coming on here and just like that was very genuine. Köszönjük, hogy megosztottad ezeket a tapasztalatokat velünk. And I almost never see that energy, so I know that was real. She was feeling it. So hogy nagyon régóta együtt dolgozunk, tudom, hogy ez a lelkesedés mennyire mérő valóságban jött belőle. Amazing success and you know, just sikere volt a következő affiliate-nek is, aki meg fog szólalni. Nagyon szeretem ezt az úriembert, és két úriembert, őket együtt fogom szólítani. Seeing them come in and I was like, oh wow, I know these two guys. These guys are legends. Amikor ők bejöttek, akkor láttam őket, hogy én ismerem őket. You know that they're working really hard day in and day out. Nagyon keményen dolgoznak egyik napról a másikra. And they're always trying to like push people to really get results, but the one thing that they've done folyamatosan eredményt produkálnak a csapatuknak. And I think that this is the most money that they've made in the industry in such a short Nagyon period of régóta time. benne vannak ebben az iparágban, de amit itt keresnek, az a legtöbb pénz, amit valaha kerestek az iparágban. Guys, the floor is yours. Josh and Jay. Awesome. Thank you so much. I'll go ahead and go first. Well, I want to give a huge shout out to Ali, man. It's so cool to watch you, run these calls. Annyira jó téged nézni, ahogy vezeted ezeket a kólokat, Ali. Minden vezető, aki beszélt, AJ Lazan, Josh and Jenna, az egész elképesztő, ami itt van. 6-7 éve vagyok ebben az iparágban. Én azért jöttem ebbe az iparágba, hogy megtanuljak trédelni.
And you know, Joey-val voltam. of being in this industry, combined with trading, literally up until like 90 days ago, has just Tehát az tapasztalat, ami eddig volt az iparágban, illetve az elmúlt 90 napban, az teljesen különböző. And their products don't work. Right? So it feels like eddig azt tapasztaltam, hogy dolgozol, és egyszerűen a termék nem működik. És az emberek elindulnak, majd kilépnek, elindulnak, majd kilépnek. But we were kind of tapped out of the industry a little bit, you know, we weren't really that locked in and focused. You know, we have other businesses. Nekünk elment a fókuszunk, más üzleteink voltak. They're like within 24 to 48 hours, a new customer is trading. There was people in our business that hadn't taken a trade for 6 months on a demo. Az én régi üzletünkben volt olyan, hogy az emberek beregisztráltak, és 6 hónapig nem is volt egy trade-jük se. To be a part of this company. I literally don't think it'll get easier than this. I remember Joey Wilson used to say when we were in our first company, he's like, it's not going to get easier. Az emberek az első 24-48 órában már trade-elnek, tehát ennél egyszerűbbet nem tudok elképzelni. The company is so stable. Annyira stabil a cég. Kompetensek a vezetők, tudják, hogy kell egy céget vezetni. I don't want to invest a bunch of time nem into a akarok company időt that's going to be here today, gone tomorrow. Tölteni az egy olyan céggel, aki eltűnik holnap. Én olyan céggel akarok dolgozni, ahol mindenkinek fantasztikus tapasztalatai vannak. 90 nap alatt több ezer dollár jutalékot kerestünk, és sokan a csapatunkból már élő accounttal rendelkeznek. És az, hogy ez már a csomagnak a része mostantól, elképesztő. There's a special moment in time. Különleges pillanat, az időpillanat, amikor minden egyes erődet erre kell fókuszálnod. Az egész karrierünkben lehet, hogy egy ilyen lehetőség egyszer jött el. Hogyha egyik lábad kint van, a másik lábad bent van, akkor mondom neked, hogy hibázol. Csak a munkaetikára van szükséged, és a lelkesedésre a vízbe benned. És segíts az embereknek a követő saját szintetre lépni. Whoa, man, look at all these amazing speakers. I don't even know what I'm supposed to say. Rengeteg fantasztikus prezentációt. Nagyon hálás vagyok, hogy itt lehetek. Matt and Joey before we decided. Mi leültünk Matthivel és Joey-val. I knew instantly, and I heard a quote a couple years back. It was, you can never connect the dots looking forward, but only back. Right? You have to have faith. Hallottam évekkel ezelőtt, hogy nem tudod úgy összekötni a pontokat, hogyha csak hátrafele nézel, és nem a jövőbe. And something just felt right. Something felt special. Az egész, amikor beszéltünk, olyan különlegesnek tűnt, olyan nagyon jó volt az időzítés. Already, right? It's been a blessing to see so many people. Áldás volt számunkra. I mean, the proof is in the pudding, right? If you guys aren't fired up, if you're not more motivated, próbálja az evés. Addig nem tudod meg, hogy milyen ez, ameddig nem csinálod. The mission, the cause, the goal, to making yourself the best version of yourself, making your group, your team, your people the best version. Ez a lehetőség, hogy a legjobb verzióját hoz ki magadnak, vagy a csapatodból a lehető legjobbat hoz ki. If there was ever a time, it was yesterday. Right? And going out to the buy. Ha a legjobb időpontot keresett, hogy mikor kellett az üzletet elkezdeni, akkor az tegnap lett volna. Great. It was funny. Josh took out his TV. Said, I'm not putting my TV back in my room until we hit 100K. Well, hit 100K, right? Hogy dobjuk ki a tévénket. Én addig nem viszem vissza a tévét a szobámba, amíg nem leszünk 100K. That is how much belief and faith that we have. Óriási hitem van ebben a cégben. Like Joey said, like Noah said, for a season. If you can do that, you can bring yourselves to heights that you never even thought were imaginable. Hogyha ez egy szezon, ez egy munkaszezon, ahogy Joey mondta, és hogyha ezt a szezont aktív munkával töltöd, utána jön az aratás. Ez a vezetőkről szól, akivel együtt dolgozol. If you don't have good mentorship, you're going to have a hard time. Nincsenek jó mentorok.
akkor nem jól működik az egész. A 90 nap az őrület volt. He didn't know what the products were. He had no clue. He goes, let's go. And I'm like, Nem okay, tudtuk meg, hogy pontosan mi a termék, hogy működnek az egész. Azt mondta, hogy induljunk. what we did when we partnered with them, and it's back. And I was like, let's think about it. And he was like, let's run. And I'm grateful for you for having that decision-making skills, man. Unbelievable experience. But I'll give it back to Ez Ollie. egy hihetetlen utazás volt, ami az elmúlt 90 napban történt velünk. Thank you so much for all of like the hard work and dedication. Köszönjük a kemény munkátokat. To serve people in the community, you know, and I think it's all that unity. And it's so crazy because like everything that we're going to be doing from now until 2025 leads to our convention in Atlanta, which is basically all roads lead to unite. And what we've done amivel most elkezdünk foglalkozni, egészen jövő évben, amit csinálunk, ez minden út Atlantához vezet, a jövő évi conventionünkhöz. Now, this is a guy who all of you know. You know, all of you have mindannyian ismeritek a következő srácot. Benefited from this person, whether you're in his team or not. And the reason why you benefited from this guy is because he's up. Mindenkinek hasznára van ez az ember, akkor is, hogyha a csapatában vagy, akkor is, hogyha nem. Nagyon akartam, hogy Joel beszéljen itt az oktatói oldalról, de ő tudna beszélni a network oldalra, és ő 25K-s vezető. Rengeteg sikertörténet van a csapatában, kifizetések. Important things as a builder that you need to have in your team, which is like success stories, not just your own success. Ami nagyon fontos, hogy a csapatodban legyen sikertörténetek. So we want Joel to come up here and talk to you guys a little bit about how that's been possible for him. So guys, do me a favor, light it up in the chat box for Mr. Moneyman, Joel Arias, my brother. The floor is yours. Awesome. Thank you so much, Ali. Thank you so much, everybody that has spoken. Köszönöm mindenkinek, aki volt. Eddig fantasztikus történetek voltak ezen a Zoom-on. Először is köszönöm Joshnak mindent, amit megtett az életségét. Én nem voltam máshol, voltam máshol is vezető, de összehasonlíthatatlan, ami itt van. Én sok-sok vezérigazgatót ismerek, de Josh egyszerűen mindent jól csinál. Mentioned in the Dubai Convention. A Dubai Convention említettünk, Josh kérdezett engem, hogy Akashx miért más? Mindig más lesz, mindig ugyanez lesz a válasz minden egyes kérdésre. Akashx azért más, mert a többi cégnek nincsen Josh és Jenna, a többi cégnek nincsen Matty-je. Mindenkinek hálásak kellene lennünk, hogy az ő csapatukban vagyunk Akashxnél. Én ebben az iparágban vagyok 6-7 éve. Vezetőként, oktatóként, és ebben a 6 évben senki soha nem csatlakozott hozzám. Ez az időzítés, mert beszélünk sokat az időzítésről. Látják, hogy mit csinálunk a Tap to Trade-del. Az apukám, az anyukám az etapokat végezte. És mindannyian testvéreim is élő accounttal rendelkeznek, és szedik a pénzt, jutják a pénzt. Hogyha az én családom meg tudja csinálni, akkor mindenki meg tudja csinálni. Az Akashx az egy a bizonyíték. A bizonyíték a folyamat megfelelő. Nem látsz olyan céget, akinek olyan eredményei vannak, mint nekünk. Nem hiszem, hogy olyan trédeik vannak, olyan oktatóik vannak, mint nekünk, és biztos, hogy nincsen olyan oktatóink, mint Josh és Jenna. Az Akashx a sikernek a bizonyítéka.
of Az October én csapatom októberben was able to withdraw $62,500. $62,000 utalt ki I magának. made a flyer, I made a video, and I'm doing Csináltam all this, flyert, csináltam to videót, keep the proof of hogy concept. a bizonyítékokat Because my meg team, tudja mutatni. which is based on Latin America, Az Colombia, én csapatom a Latin-Amerikában van, Venezuela, Kolumbiában, Mexikóban, Venezuelában, Perúban, Argentínában, Chilében, hogyha ő altogether összesen withdrew over több mint $60,000 $60,000 kiutalnak a TradeX Mastery-től. why the heck other people cannot? Miért nem And I know tudnak that they a will, többiek? because again, Akashx, it's the proof of success in Az the whole Akashx industry. a So thank you so sikernek much, a Ali. Back to you, bro. bizonyítéka. Köszönöm szépen mindenkinek. My brother, thank you so much, man. Honestly, I give a lot of credit to like all of our educators and our Én minden signal egyes callers. oktatónak nagy Everybody who is hitelt adok. Providing value for our students. It's a lot of Fantasztikus értéket adnak, amit You're always having to worry about tanulóinknak. capital, other people's emotions, what affects them. Megtanulják, hogy hogyan kezelnék más emberek pénzét. Our educators, whether it's Joel, John Liel, Fantasztikus Brent, interakciók vannak Matthew, Jimmy, az any of our oktatókkal. educators. Make sure you send them some love. Give them a heartfelt thank you, because Tegyetek a chatbe szívecske emojikat, hogy kis szeretetet küldjük az oktatóknak. educator salary like isn't the biggest pay in the world, right? Like these guys are Az traders. oktatóknak a fizetés ez nem a világ legnagyobb pénze. It's kind of a service that they're providing. Ez egy szolgáltatás, amit ők csinálnak, egy szolgálat. Human, just like all of us, like ők is emberek, ugyanúgy, mint mi vagyunk. Amazing environment Pozitívak. educators to really feel like, we care about them, because tudják az oktatók, hogy mi törődünk velük, mert a sikertörténetek nem lehetségesek nélkülük. Just like how none of us would get paid every Thursday if it wasn't for Josh and Jenna. So, és ez ugyanolyan, mint hogy minden csütörtökön nem kapnánk fizetést, ha nem lenne Josh és Jenna. Like get a chance to work together. So really exciting stuff. So now, guys, nagyon lelkesek vagyunk emiatt. Switch continents, okay? Most nézzük, hogy most egyik kontinensről a másikra lépünk. Amikor ez a csapat csatlakozott hozzánk, akkor az Akashx következő szintre lépett. Amikor tapasztalt networkerek csatlakoznak hozzánk a trading iparágból. So basically, like these people came in, ezek az emberek bejöttek, meglátták, hogy mit tudunk, és az ő hálózatukkal óriási nőtt. And the one thing I will say is again, they've elevated Akashx in a big way. Ők a következő szintre emelték az Akashx-et, és még csak most kezdtünk, amit Európában fog történni. This is a vertical approach for Akashx, and the overwhelming majority of our growth in Akashx will be coming from the UK. Biztos vagyok benne, hogy a tömeg az Akashx-be az EU-ból és az Egyesült Királyságból fog érkezni. And I was blown away with just her speaking skills, her level of intelligence. Találkoztam vele az angliai rendezvényen, és teljesen elájultam az ő a prezentálási készségétől, illetve attól, hogy milyen vezető. Óriási The floor is yours. Köszönöm. Nagyon-nagyon lelkesítő itt lenni ezen a webináron. I've just been sitting here on this webinar listening to all the incredible speakers. Ültem itt és hallgattam ezen a webináron a vezetőket, hogy milyen úton mentek át az Akashx-on. Én Angliából származom. Júniusban csatlakoztam az Akashx-hez, és ezben a hónapban elértem a 25K-s szintet. Ez as an organization. So, super phenomenal results that everybody's fenomenális eredmények történtek a hálózatunkban is. Azért tudtunk ilyen gyors
eredményeket elérni, mert nagyon jó áron vagyunk. Ott van az a fantasztikus app, és a cég arra fókuszál, hogy hogyan tudna fejlődni ebben az iparágban. Olyan vezérigazgatóink vannak, akik hallgatnak ránk, és folyamatosan segítenek. Ez fantasztikus. Az én hátterem az a corporate világból származik. Egy évtizedig iskoláknak dolgoztam. Nem voltam elégedett, valamint mást akartam. Azért választottam a trédelést és a network marketinget. Mert ez a tér, ez lehetőséget ad és szabadságot ad mindenkinek, hogy győzzön. Van egy pár pontom, amit szeretnék megosztani veled. Teljesen mindegy, hogy ki van környezetedben, fókuszálj a saját célodra. Csak menj a célodért. Legyél bátor. Beszélj a vezetőddel. Beszélj a vezetőddel, hogy hova megyünk, mint csapat, hol látjuk magunkat a jövőben. Mindent tegyél meg, cselekedjél, all in, te tedd bele magad 100%-ban. Nagyon sok ember, amikor bejön, akkor azt mondja, jó, ez nagyszerűnek tűnik, ez tetszik. Az, hogy tetszik, akkor dolgoznod kell, hiába csak tetszik. Azért fókuszálj arra, hogy mi a célod. Köszönjük gyorsan és Jennának, hogy minden ennyire tökéletes. Szeretnék köszönetet mondani a mentoraimnak is. Nélkületek ez nem működne. Egész hálózatunk, nagyon hálás nektek. Köszönjük a vezetőknek és a vásárlóinknak. Mindenkinek nagyon köszönjük. Thank you so much. I really appreciate all the value that you poured into our community today. Köszönjük minden értéket, amit adtál a közösségünknek. Vadonatúj 25K-s vezető vagy. Találkozunk január-februárban Angliában. Guys, we're going to stay in the UK here too, and we're going to bring up our next speaker. Maradunk az Egyesült Királyságban, a következő beszélünk. How he actually got involved in the industry. It was actually quite crazy. Hallottam az ő történetét, hogy hogyan csatlakozott ebben az iparágban. Went to go show the plan to Jay. I told, the person I was with, you do the presentation and I'll just be here to close. And then he said, I looked in his briefcase and I saw he had the book Think and Grow Rich. And Abdullah's like, where did you get that book from? And he's like, well, I want to grow. I want to change my life. And Abdullah told the guy, hey, listen, I'm going to do the presentation for this guy because I really want to make sure he joins. And that's the thing. Amikor elmentünk beszélni ezzel a sráccal, akkor eredetileg azt mondtam a társamnak, hogy én csak zárni jövök, te csináld a prezentációt. De amikor megláttam a táskájában a Gondolkozz és gazdagodj könyvet, változtattam. Mondom, hogy én mondom a prezentációt is, mert biztosítani akartam, hogy mindenképpen benne legyen ebben az üzletben. Mert azt mondta a srác jelölt, hogy ha változtatni akar az életén, akkor nem mindegy, hogy mi az input a fejébe. Keményen dolgozik, és elvárja a legnagyszerűbb dolgokat, nem csak saját magától, hanem mindenkitől a csapatában. Jay Parmar, my brother, the floor is yours. Thank you so much. Amazing. Thank you very much, Ali, for those very kind words. I think that's the best edification I've ever got. Ez volt a legjobb felépítés, amit valaha hallottam az egész életemben. Nagyon jó ezen a call-on itt lenni. Nem is tudtam, hogy itt leszek, hogy elég last minute volt. 24 éves vagyok.
Back in about 2017 October. So 2017 októberben kezdtem. it was officially my 7th year being in this Az industry. elmúlt héten volt a 7. évem ebben az iparágban. We had Én egy cégben voltam az success Akashx there, but we got to előtt. a point, I feel like a lot of leaders, we got to a point where our team A sok wasn't siker making money. után eljutottunk arra a pontra, amikor a csapatunk már nem keresett pénzt. Put the time into learn trading, were able to make money. Igazából nagyon sok időt fektettünk abba, hogy megtanuljuk trédelni, de nem keresett a csapat pénzt. We were actually having a team picnic, and volt egy csapat piknikünk. Next thing we know, we're having a conversation about Akashx, and about a week later, we got started. So things happen. Volt egy piknikünk, ahol beszélgettünk a nehézségekről, utána a következő pillanatban már az Akashxről beszélgettünk, majd a következő héten elindultunk. And I'll be honest, I've never felt this way about a certain company and leadership before, because sosem tudtam elképzelni az ilyen típusú céget, és ilyen jó vezetők vannak. Ez valami újdonság volt számomra. A TradeX is új volt számomra. And then they brought the 10K funded accounts. Then they brought over 3 crews and the 200K with a yearly package. And I mean, every single month, like there's so many different things. Even the spinning. Annyi újdonság jött. Először csak egy 10K-s challenge, utána egy ingyenes hajó. And I'm so excited because we're just getting started. 4-5 hónapja vagyunk itt. Akashx, as you És heard, csak éppen, hogy indultunk. Mindenki számára, aki itt van ebben a callban, az Akashx duplázódni, triplázódni, négyszereződni fog. Itt Londonban the population here in London alone nincs benne 1000 ember sem. Óriási a népessége csak Londonnak. Hogyha megértjük a pozíciót, amiben mi vagyunk az Akashxnél, nagyon sok vezető azt mondta, hogy már mondta, hogy cselekedni kell. We have literally everything. But guess what? The people that are going to really mindenünk megvan. A termékünk, a kompenzációs applikáció. De azok az emberek fognak nyerni, akik kimennek és cselekednek, akik támogatják a csapatukat. Én nagyon-nagyon hiszek hogy óriási lesz a novemberem. Tudom, hogy a karácsonykor az emberek lelassulnak. És szerintem a cégben a november a legnagyobb hónap lesz. Köszönöm mindenkinek, Joshnak, Jennának és a fenomenális vezetőknek. Thank you very much. Ali, I'll pass it back to you. I appreciate that, man. That was beautiful. And I think everybody in the community is now better after hearing Jay's words. We just have to take massive action and make incredible things happen. And the reality is this November will be the biggest month ever. So I want everybody to go. Az a valóság az, amit mondott, hogy a november lesz az eddigi legjobb hónapunk. Ez egy olyan hónap, amire emlékezni fogunk. And this is going to be the November that allows us to catapult this brand. És ez a november lesz az a hónap, amikor katapultálni fog ez a brand. All day long, I'm just obsessing over Akashx, what the next couple of months are going to look like. Én csak arra gondolok, hogy mennyire el vagyok ámulva az Akashx-től, és hogy hova fogunk jutni a következő hónapokban. In my opinion, when I look at like the industry as a whole, like leadership, I look at leadership through like a different lens. I look at leadership. Én úgy mint vezető jut eszembe. Én teljesen más nézőpontból nézem a vezetőket. Én azt keresem, hogy milyenné akar válni az ember. Show like a level of humility, right? They're able to come down to, a different level and speak to people. Ez egy nagyon fontos számomra egy vezetőnél, hogy le tudjon lépni arra a szintre az emberekhez,
with the people around them. And this next person, you know, from the time they've been in the industry, their story is so powerful, you know, Az where ő they come from, története nagyon-nagyon erőteljes, hogy mi mindent tett ebbe az iparágba, hogy honnan származ. I've never seen someone in the industry with so much gratitude. Soha nem láttam senkit, aki ennyire hálás ebben az iparágban. Thank you, God. And there's not a lot of Minden that egyes nap hálát ad. no reason whatsoever. And if you look at the team that's around Hogyha him, megnézed a csapatát, aki körbe veszi, they're also the same way. They're also ők is just hasonlóak, mint a vezetők. Annyi hálát mutatnak, annyi tiszteletet. But this individual is a consummate professional, a hard worker, professzionális, keményen dolgozik. in my opinion, is one of the best in the game because he's a true student of Bob Proctor. He's developed so many Bob Six and Proctornak Seven a figures in the tanítványa. industry, and I'm so grateful that he's here in our Nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy him itt van a joining this cégben. company just elevated us so much more. It's like having a Robert Hollis or a John Haremza or a Jefferson Santos in the company. Now we have a 100K affiliate Abdullah Sandu in our company. So guys, I want you to do me the biggest favor and just light it up in the chat box to bring up our next speaker, because like I said, Üdvözöljétek nagyon sok szeretettel a következő vezetőt, mert én biztos vagyok benne, hogy megváltoztat minden, hogy itt van a cégnél. The floor is yours. All right. Good evening, everyone. First of all, Ali, thank you for the kind words. Really appreciate what you said about me. Nagyon hálás vagyok azért, amit mondtál nekem. Nagyon hálás vagyok, hogy ezért a pillanatért, ami most van. Köszönöm Joshnak és Jennának, hogy létrehozták ezt a lehetőséget számunkra. A vezetővé válni, vagy a vezetés az nem egy kemény munka, hanem egy szív munka. Annyi minden történik a háttérben. This platform is completely different now. It is growing, it is improving. Láttam ezt a platformot, azóta ez teljesen mássá vált. Minden egyes ember ezen a callon. Every single one of them is my biggest inspiration. They inspire me. Mindenki, akit látok, azok az én óriási inspirációim. Every single day, people like Joy Wilson, Matty, Early, you know, Robert, Jefferson, every single one, you know, Joel, Mindenki, everybody push me every single day felsorol, make things happen because azok tették lehetővé, hogy ezek a dolgok megtörténjenek. Ladies and gents, when I came on board in this platform, amikor én csatlakoztam, they have number one priority, which is a customer. Remember, if az volt számomra a legfontosabb, hogy a vásárló a legfontosabb prioritás a cégnél. Mert hogyha ez a fontos, akkor így lehet egy óriási birodalmat építeni. Maga a vásárlónak kell győznie. Megvan az oktatás, megvan a Tap to Trade, ott vannak a challenge kihívások. Ez a legfontosabb most. Mekkora a világ populációja. Nagyon hálás vagyok azért, amit ma bejelentett Josh. Mekkora a világnak a lakossága. Hány ember van ezen a platformon? Lakosságban. Hogy látjuk, ez a legnagyobb lehetőség a piacon, nincsen versenytársunk. Van valami a kezünkben, ami nem kell összehasonlítani mással. Ez a magabiztosságodnak kell legyen, hogy nem kell hasonlítgatnod, mert a miénk a legjobb. Nem egy scam van mögötted, hanem csak mehetsz teljes nyugalommal. Amit kell tennünk, az, hogy fejlesztik az appot, több funkció lesz, vannak kihívások. 2024-nek az utolsó 2 hónap, nyert a legjobb hónapát kell tenni. Ladies and gents, you need to be in the flow state. What is a flow state? A flow állapotban kell lenned. A flow az azt jelenti, hogy amikor teljesen fókuszálsz,
amikor a zónában vagy, amikor teljesen egy dologra fókuszálsz, az, hogy mit akarsz elérni ebben az üzletben. Teljesen lassan átesz téged. Amikor a flow-ban vagy, akkor teljes energiád van. Amikor nem aggódsz. Csak a sok nagyon magas frekvencia. Amikor ilyen bejelentések vannak, amikor ilyen vezetés áll mögötted. Mutasd meg a kontaktjaidnak, hogy mi van a kezedben, a legjobb applikáció a világon. Csak helyezd a flow állapotába. Sokkal több energiád lesz. Nem lesz szükséged senkire, aki motivál téged, aki inspirál téged. És már látod magadat, hogy elérsz oda, ahova el akarsz érni. My God, I am sweating right now, ladies and gents. Literally, my hands are sweating. Én már most izzadok abba, hogy beszélek. Én nem fogok aludni ma. Én már most ebben az állapotban vagyok, ebben a flow állapotban vagyok. Én ilyen-nappal arra gondolok, hogy mit fogok létrehozni. Te vagy a világ legjobb oktató platformjának a részese vagy. Nem kell aggódnod semmi miatt, csak azt kell csinálni, hogy nézd meg a célodat, és cselekedj. Nézd meg, hogy mit akarsz elérni. Legyél biztos benne. A kétségeket tedd teljesen félre. Legyél a flow állapotában. Ez a november az egész életed legfontosabb hónapja lehet. Köszönjük a vezetőknek, Joshnak és Jennának. Mindannyian inspiráltatok engem. Wow, thank you so much, Abdullah. I really appreciate it. And one thing I do want to say, guys, is like pay very close attention. Figyeljetek erre. Deep came up, Jay came up. Each one of them trained you. Each one of them gave you a tangible thing that you could take from this call and implement your business, because the leadership, they're always students of personal development. They never stop being new. Többen elmondták, hogy a vezetéstől függ minden ebben az iparágban. Soha nem fejezik be az önfejlesztést. Mindannyiunknak ezt kell tenni. Köszönöm Abdulnak, az egész csapatnak köszönjük. 2 prezentáló van még hátra. Dubájban nagyon boldog voltam, hogy bemutathattam ezt az úri embert. Az egyik gondolat, amit mondtam róla, hogy nagyon állapotban voltam a network marketing iparágban, az életemben, még egy régebbi cégben, nem egy Akashxben, de soha nem lennék itt, ha ő nem lenne. Én nagyon tisztelem, nagyon szeretem ezt az úri embert. I love people who have that stick-to-itiveness. They're just stubborn. Szeretem nagyon az olyan embereket, akik legyőzhetetlenek. Akik folyamatosan megtesznek mindent. Nem akarok, és ő nagyon hűséges, nem akarok olyan embereknek a környezetében lenni, akik könnyen kilépnek valahonnan. Ez nem olyan, amilyenek mi vagyunk. Nem olyan. Look, Josh came on this call. He opened it and said, hey, elmondta, például, hogy ilyen problémáink voltak, ezeket így és így oldottuk meg. Nincs még egy ilyen tulajdonos az egész iparágban, aki így arcodban mondja, hogy milyen problémák voltak, és hogy oldottunk meg. Mindannyian szeretjük a transzparenciát. Amikor ez az úriember jött ehhez, akkor volt egy óriási küldetése és egy víziója, és nagyon-nagyon szorosan dolgozott Josh-ral ezen a projekten. Már tavaly 100K-s szintet ért el.
maybe 20,000. Majd utána a Most people forgalma realize, oh, this leesett deal sucks, 20 I'm out. 000-re. But what did he do? Nagyon He sokan azt switched and mondanák, did. hogy jó, ez And az every time he üzlet, ez spoke to szar, me, ezt he ott was like it hagyom. was his best day. Because I spoke Azt to mondta, him hogy ez a the legjobb entire time napom he was volt. going through that. And not at one moment did he ever make me feel like what he was doing in Akashx was questionable. He was always trying to Az push me. egyik pillanat nem volt, amikor ő megkérdőjelezte, hogy az Akashx-tel, amit csinál, az jó-e. So guys, Nekem óriási tiszteletem van felé. with whatever you can. Just A nonstop. chatboxot csak Light up robbantsák this chat fel box bármivel. like crazy. Let's see it to host, not to the hosts and panelists, guys, to everyone. Make sure you guys are chatting to Mindenki everybody. számára posztoljátok a chatben, nem csak a hostnak és a paneliszteknek. All right, guys, light it up for the great and powerful Matthew Thayer. Fogadjátok szeretettel az erőteljes Man, I'm Matthew. so incredibly proud Én annyira of every büszke single one of vagyok. you guys that spoke today. From Josh kicking it off to you, Ali. Nem láttam még egy ilyen zoomot, ami ennyire jó lett volna. Fantasztikus host vagy, Ali. Látom az energiát, látom, hogy jóban van mindenki. Fantasztikus energiák voltak. Én minden egyes callban ott voltam az elmúlt hónapban. Folyamatosan azt mondom, hogy ez egy őrületen így van. Én teljesen el vagyok képedve attól, hogy mit történik, és annyira hálás vagyok, amúgy 2 évvel ezelőtt leültünk egy Josh-kal. Annyira hálás vagyok, hogy valakivel találkoztam, aki az egóját oldalra tette, és azt mondta, hogy hozzunk létre valamit. I was gifted the greatest opportunity on planet Earth. Úgy érzem, hogy a legjobb lehetőséget hoztuk létre az földnyi bolygón. It's actually very simple why you're seeing the success. De nagyon egyszerű, hogy miért látjátok a sikert most. If you help enough people, hogyha elég embert segítesz az életben, hogy megszerezzék, amit ők akarnak, ezért cserébe te is meg fogod kapni, amit te akarsz. Én küldetésem voltam. Én a küldetésem voltam, amióta elkezdtük ebben az iparágban, hogy találjuk olyanok emberekkel, akik többet akarnak, akik mentorálást akarnak, akik közösséget akarnak. Én össze akartam ezt rakni a teljes karrierem során. És te azt vonzod, aki te vagy. A te köröd az annak a tükörképe, aki te vagy belül. És maga biztos, hogy tudom végre mondani, hogy ma a megfelelő emberek vannak. Amit csinálunk, az különleges. Mindenkit ahhoz segítünk hozzá, amit ők akarnak. Célt adunk az embereknek, reményt adunk, egy úti tervet a sikerhez. Segítünk nekik a folyamatban, és megváltoztatunk életeket. Nincsen még egy olyan cég az egész iparágban, aki csak hozzáérhet ahhoz, amit mi csinálunk. És te nem lenne erre lehetőség. 100,000 customers inside of Az első Akashx. pillanattól fogva mondtam Joshnak, hogy 100 000 ember lesz az Akashxben. Párszor azt hogy ne legyen először meg az 5000, legyen először soha nem mondtam azt vissza, hogy 100 000 emberünk lesz. Mindig azt mondtam, hogy lesz 100 000 emberünk. Minden egyes alkalommal, minden egyes nap azt mondom a Joshnak, hogy lesz 100 000 vásár. Én úgy gondolom, hogy nagyon kicsiben gondolkoztam. A 100 000 az csak egy csöpp lesz a tengerben ahhoz képest, hogy el fogunk érni. Most ezen a ponton úgy érzem, hogy milyen különleges a projektünk, nincs oka, hogy ne érjünk egy 10 millió fogyasztót, millió embert, aki az Akashxen keresztül trédel. Egy tech cég vagyunk, aki egy olyan szolgáltatást ad
ami a 97% of the people in 97%-án this world a fail. tradereknek 97% of the people that szükséges. try Az trading emberek never see any 97%-a success. az elbukik, és sosem lesz Any sikeres a business, what they tradingben. talk about is you Minden have egyes to find a pain in the iparágban world. And if meg you can kell solve that találnunk a pain, you will fájdalmat. make billions and És billions and hogyha azt billions a of fájdalmat dollars. meg tudod gyógyítani, akkor Well, guess what the world's milliárdokat pain fogsz is? keresni. Tudod, They hogy don't mi have a enough money, they don't have a világnak a community, they don't have a purpose, they problémája? don't have Nincs hope, céljuk, and they fail nincsen when they try to pénzük, trade. nincsen közösségük, és nem sikerül Well, nekik a trédelés. Akashx is the answer. Akashx a válasz. We will be at 10 million customers in the next 1,000 days. I believe in the next 1,000 days, we will következő be at 1000 10 napban million 10 customers. We will be the millió biggest network vásárlónk marketing lesz. Mi company leszünk a that legnagyobb this network industry has marketing ever cég az seen. egész iparágban, amit csak valaha látott ez az Because iparág. it's starting with us, but És ez everybody will velünk end here. kezdődik, és mindenki itt fog The végig, biggest ide leaders fog that you know in jönni. this industry will end here. Um, Because we have CEOs, Josh and Jenna Zweigel, Mert that itt truly van care Josh és about Jenna people. Zweigel, mint alapító. They put people first. Ők az They're embereket not greedy. They're előtérben. not materialistic. Nem They care materiálisak, nem about önzők. us. Ők velünk And it's törődnek. easy to never quit when you know the people that are in your corner Nagyon truly egyszerű want nem you to kilépni, win. hogyha tudod, hogy azok az emberek, akik If you help támogatnak enough téged, people tényleg in life azt get what they akarják, hogy want, győzzél. you Az első in pillanattól return fogva. get what you want. That És is hogyha what we're elég doing. embert segítesz ahhoz, hogy Thank you amit guys for having me on. hogy Ollie, elérjék, bro, back amit to you, ők man. Let's go. akarnak, akkor te is meg fogod cserébe kapni, amit te akarsz. Köszönjük. Ez a 10 millió vásárló Really appreciate you, bro. Thank you so much. nagyon értékeljük ezt, amit mondasz, ezt manifestálódni fog. Az következő utolsó előadónkat fogom fölkonferálni, vele zárjuk a mai napot. Really believing in what we have here, Nagyon and hiszünk also abban, hogy believing in mink yourself, van. for giving Nagyon- yourself a chance to actually, Nagyon accomplish what you hiszünk want. abban, Because hogy I remember a time in my ha life beleadod where I was önmagadat, akkor el fogod érni azt, I amit was like a szeretnél. serial quitter. I would always make Én excuses. mindig kiléptem a Anytime cégekből. things got hard, I'd go Amikor into a nehézé family váltak a dolgok, én kiléptem. crazy stories and excuses about why Rengeteg kifogásom volt, hogy mi miért nem működik. a sales job or Akár az iskolában, akár egy értékesítési munkában. Mindig kifogásokat hoztam. I was looking for, like misery to need company and company to need misery. And it was a very Én toxic. folyamatosan a rossz dolgokat One kerestem. day I made a decision that I was going to inherently change my life. És And I became a student. egyik nap hoztam egy döntést, ami megváltoztatta az életemet. I've never had a mentor like Hogy Jay. lesz egy mentorom. Nekem soha nem volt korábban mentorom. Mentor Abdullah Sandu for pouring into us and helping us. And like I never had that. Mennyi mentor van itt, akik táplálnak minket, akik öntik belénk a gondolataikat. Didn't want to pour into me for whatever reason, and I always had to, go through finding my own way. And Mindig I a realized saját that utaimat kellett megtalálni. God put me in that lane so that I could be a better this for all of you. Én Whatever this jobb is, akartam lenni. like that was my journey, and that's what put me here today in order for me to be a Ez better hozott el this. engem, ez volt az én utam, ez hozott el engem egészen idáig. Change it for the world. And I'm just so happy and blessed and grateful that Én we have nagyon this boldog amazing vagyok, platform and ecosystem. hogy ezt az All of us to work ekoszisztémát, ezt a together to win. platformot Because I'll tell megtaláltuk. you this, the only thing stopping you from Az being the egyetlen best dolog, version ami of yourself megállít is téged, like a legjobb verzióddá válástól az önmagad. the goals and start really putting yourself in a position to win. Because I promise you, the Tedd moment I magad made abba a that decision, I was pozícióba, hogy győztes legyél. nothing. I didn't allow any of my circumstances to prevent me. Semmilyen környezeti things that I want. hatást nem It's all engedtem, for hogy God-given kizökkentsen life, engem. to be successful, to be powerful, to be wealthy, to be abundantly blessed. And the only thing that's blocking those blessings from Az your life egyetlen is dolog, yourself. ami az áldásokat elzárja tőled, Serve you in any capacity. az Abdullah said you need to be in a flow state, and that starts with waking up az every önmagad single day vagy. knowing that today is just going to be 1% better than yesterday. Ez And that's ma so csak 1%-kal kell jobbnak lenned, mint tegnap. compounds, and next thing Ez a növekvés, ez össze fog adódni. And the one thing that a lot of people fail to do
is nagyon like sok when in ember doubt, zoom out. A lot of times when we're going through the day to day, we azt a can't hibát see our growth, we véti, can't see our progress for a second. hogy nem zoomol ki, tehát nem látja a fejlődést. Signed up for Akashx. And I want you to zoom out. And I want you to see how much you've grown since that day. Szeretném, hogy lássad, hogy amióta csatlakoztál az Akashxhez például, vagy a My Daily Choice, mennyit fejlődtél. If the answer was no, can you draw one yet today? Yes, you've grown. Hogyha például nem tudtál egy trendvonalat meghúzni az Akashx előtt, és ma már tudsz, akkor már fejlődtél. Hogyha az egész életedben egy trédet sem csináltál, most meg igen, akkor már fejlődtél. Hogyha még soha nem csináltál business prezentációt, de most már csinálsz egyet, akkor fejlődtél. Ne tegyél magadra túl nagy terheket, ne csapd agyon magad. Hagyd el a kifogásodat, és tedd bele magadat 100%-osan. Én minden negatívat figyelmen kívül hagyok, ami történik velem. Engem nem érdekel engem. Ez egyszerűen nem érdekel. Mert ezek a dolgok engem eltávolítanak a célomtól, és téged is eltávolít attól, amit megérdemelsz. A bőségtől. Nagyon hálás vagyok, hogy ez az úriember itt van. Azért vagyok hálás, hogy ő fogja zárni a mai napot. People to emulate and people to follow, you want to follow the people who've done it and who've done it quite well. Hogyha keresed azokat az embereket, akik majd téged követnek, akkor először neked kell követned azt az embert, aki már megcsinálta. Network marketer, affiliate marketer. Nem csak egy átlagos network marketinges. Ez a Robert Hollis. Nem csak egy bármilyen Robert Hollis. Ez egy $60 millió kereső Robert Hollis. Ez a Robert Hollis, aki elkezdett egy csoportot csinálni az Akashx-szel ebben az évben, augusztusban is már több mint 1000 ember van a csoportjában. És aki mindig azt akarja, hogy a csapata győztes legyen. A Robert Hollis mindig megmondja neked az igazat, és mindig azt fogja elvárni tőled, hogy a lehető legjobb önmagad legyél. Robbantsátok fel ezt a chat mezőt, és köszöntsétek Robert Hollis. Oli, nagyon szépen köszönöm, jól hallottak engem? Először is nem akar senki. You don't have a heartbeat. You just reach up here and nem volt egy libabőröd se ez alatt a Zoom alatt, akkor nem dobog a szíved. Hogyha én lelkes tudok lenni, amiatt, hogy hány ember győzi. Josh, 7 évvel ezelőtt, hogyha valaki azt mondja nekem, hogy én trédelni fogok, And unfortunately, a lot of companies and a lot of owners, nagyon sok tulajdonos, nagyon sok cég olyan ígéreteket tesz, amit nem lehet betartani, vagy nem tartanak be. Nagyon sokan hazudnak. Do exactly what they say a Josh és Jenna azt mondják, azt csinálják pontosan, amit mondanak. You see our new plaque up here, my wife got. 6,5 éve vagyok itt a cégnél, és most kaptam meg az új oklevelemet, hogy több mint $5 millió kerestem. A Josh folyamatosan újra és újra fejleszti ezt a céget. For this company and Josh and Jenna and the dream team. You know, ez egy dream team, ez egy dream csapat, ami itt van, egy államcsapat. Tudod, hogy amikor hallod az Alit, a Mátit, a Jade, akkor érzed, hogy a lehető legjobb helyen vagy, a legjobb időben. Nem akarok kihagyni senkit sem. Ez egy igazi államcsapat. Én úgy érzem, hogy én Kobe Bryant vagyok, és megjelennek, és itt vannak ezek az emberek. Engem soha nem érdekelt a trade.
Mi a I knew it francia was trade? something, and I believe in this statement, that you gotta master. You gotta get involved and master something. Kell egy And then mester, all of a hogy sudden, I legyél. listened to Ollie and Maddie, and Elkezdtem they're Matira going, és Alira I'm 62 hallgatni. years old. Can Én you press a 62 éves button on your vagyok. phone? Can you Meg pull tudok that nyomni egy off? Can telefont? you? A And nonai it was gombot like, meg tudok all nyomni. right. And Oké, I get oké. on, I press the Rámentem, button, I megnyomtam win a 6 gombot, trades, they és turned green. I made 6 trade, $236. 6 trédem volt zöld, $263 és soha az életemben nem voltam ennyire lelkes. Abban a pillanatban megértettem, hogy győzhetek, vagy nyerhetek egy következő trédnél is. If it wasn't for Maddie and it wasn't for Ollie and these other Joey, nem Ali vagy Mati lett volna, ez a fiatal csapat teljesen fölrobbantotta az agyamat. Hogyha nem ez, akkor micsoda? Hogyha nem most tudunk győzni, akkor mikor? Hogyha nem te győzöl, akkor kicsoda? Hallottuk ezeket. Mindannyian álmodtunk már, és vizualizáltunk, és cég után elhagyott bennünket. És nem akarsz hazudni többet. Mert csak azért, mert a cégek nem teljesítették az ígéreteket. Ez a cégek hazuggá tesznek bennünket. Tudom, hogy van, aki új ebben, hidd el, hogy ezt 35 éves tapasztalat alapján mondom. Én egy mester képzelő vagyok. Gyerekként tudjuk, hogy én egy tűzoltó leszek, ez leszek, én egy asztronauta leszek. A lehető legjobb időben élünk a világban. A világon mindenki a hitet le akarja kapcsolni rólunk. Ezek az emberek megjelentek Joshban, Joshnál 33 évesen. Ő feladhatta volna az Akashx-et, az MDT-t nagyon régóta. Ő nem pénzért csinálja ezt. Azért csinálja ezt, hogy hatást gyakoroljon. Hogyha hallottad valahogy Josh-t és Jennát beszélni, ők tényleg azt akarják, hogy hatással legyen az emberekre. 4 évvel ezelőtt adott egy arany Akashx kártyát nekem. A számok nem jók rajta. Azt mondta, hogy létre fog hozni valamit, amit mindenki fog tudni csinálni. És amint én láttam, hogy én győzhetek, én nem értek tájvaniul, én nem értek vietnámiul, de azt tudom, hogyha a jövődet ráteszed, hogy még egyszer higgyél, még egy esélyt adjál valaminek, az jó, engem már megbántott ez, engem már megbántott az a cég. Tudod mit? A feleségem 40 éve van, és hittem, hogy engem is megbántottak az előző barátnőm. Ne hagyd, hogy az emberek, akik megbántottak a múltban, vagy a múlt kudarcok megakadályozzák a jövődet. Tudom, hogy lesznek magazinok, és a Joss és a Jen a cégről ott lesz a címlapján a magazinoknak. Ez az első cég a világon? Hogy mennyi millió most gyártott ez a cég? Igen, megnéztem. De én nemet mondtam. Ne legyél ebbe a pozícióba. Nem dughatod a fejedet a homokba, mindenkinek beszélnek az MDT-ről, az Akashx TradeX masteréről. Csak még egy lehetőséget adj neki.
Csináld meg, amit mondanak. Ott lesznek Én sem hagyom ezt elmenni, én is trédelek. Ott vannak a Hanna is trédel. Kérlek. Mindenkihez érj el, akivel valaha beszéltél. Thank you so much for treating him so well. He put a couple of his friends, drove all the way down to Bratislava, and they treated him like mindenkinek, hogy and he made a commitment with his leaders. He hit 100K. He helped two other people. Jól fogadtátok a Sparky csapatot, 100K lett. 84,000 in volume for the month. 180 000 forgalmat csinált a hónapban. Without all the speakers that were here laying the path for me before. Köszönöm mindenkinek, hogy utat kiköveztétek. Hallottatok ezeket a történeteket. Including this video that's recorded. And do me a huge favor what my mentor said to me 37 years ago. A mentorom azt mondta 30 évvel ezelőtt nekem, hogy ültesd le az embereket a videó elé. Because the thing that we're experiencing right now is something that I've felt a Az, number of amit times. most tapasztalunk, ezt sose láttam az egész életemben. Ez egy igazi momentum. Az a momentum, amikor mindenki akarja. Mindenki akar momentumot. Amikor csillagoknak megfelelő állásba kell állni. Mindennek össze kell jönni. Az emberek próbálják tenni, mintha momentum lenni, de ezt érzed. You got to just watch this over and over again. Some of you will lose your this video. You got to watch it again. Watch it, and as you're watching it, go, oh my God, I got to share with this person, share with this person. Folyamatosan nézd meg ezt a videót, és közben fognak eszedbe jutni, hogy kivel kell megosztanod ezt a videót. We live on the internet. You got to go check this out. Check this Az out. interneten élünk, mondd meg az embereknek, hogy ezt nézd meg. Oszd meg ezt a videót az emberekkel. They'll also forget what you train them, but they'll never forget the way you made them feel. Az emberek mindig elfelejtik, hogy mit tanítottál nekik, de azt nem felejtik el, hogy érezték magukat tőle. Az emberek hallottam a beszélőket, George J-t, minden jókat. Nekem a szívemet érintették meg. Ribabőrös lettem. Hogyha nem éreztél semmit, akkor valakivel beszéljél, aki segíthet megértetni veled, hogy hogyan kell érezni újra. Nyisd meg a képzelő elődet. A flow az itt van. Mi vagyunk az ajánlat. Ott a világ tengerpartjain és a fantasztikus volt. Fölrobbant a chatbox. Robert Hollis számára. So, very powerful call. Lot to remember. A lot to implement. Ez a hívás, emlékezzünk rá. TradeX 10K challenges are permanent. You guys need to go so hard. As soon as you get off this call, you guys need to go aggressive. Like, I need to see everybody just going relentless on social media, start prospecting people, start sharing other people's stories. We got crazy payouts. We have crazy certificates. Get out there, promote, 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 promote. Promote like your life depends on it, because I promise you, your life does depend on it. I appreciate you all like crazy. Thank you so much. Stay blessed. I'm excited. And yeah, we'll catch you guys. We'll catch you guys on the next one. Take care, guys.